Sziasztok! Ebben a videóban 4 színes, nyárra tökéletes receptet hoztam. Én azt gondolom, hogy ebben az időszakban, amikor ezek a nagy melegek vannak, akkor sokkal jobban kívánjuk azt, hogy többféle zöldséget fogyasszunk. És akkor arra gondoltam, hogy ennek külön dedikálok egy videót, hogy kifejezetten ilyen színes kis tányér ételeket készítek, és különböző típusúak, tehát különböző a köret, a feltét, és remélem, hogy tetszik majd nektek is, és hogy kedvet kaptok hozzá, hogy ti is elkészítsétek. Kezdjük akkor az első étellel. Amik ide vannak készítve, csirkemell, ezt azzal a marokkói fűszerkeverékkel ízesítettem, amit vettem múltkor a másik videómban, amit láthattatok, amikor bementem a városba és ázsiai boltba lyukadtam ki, akkor vettem ezt a marokkói fűszerkeveréket, és ezzel ízesítettem a csirkét, vágtam fel uborkát, paradicsomot, főztem ki kinoát, amit hagytam, hogy kicsit kihűljön, tehát hogy nem meleg legyen, hisz inkább salátát csinálunk. Van itt egy nagyon kevés kis fetasajt, illetve maradt még grillezésből ecetes lilahagyma, úgyhogy ez is fog menni rá. És amit még összekevertem, az egy öntet a salátához. Ennek is a receptjét lent megtaláljátok majd, de igazából ez almaecet, olívaolaj, fokhagyma, só, bors és citromlé. Egy nagyon kicsit csináltam, ebből is most nem az összeset fogom szerintem ráönteni, hanem fokozatosan adagolom hozzá. És amivel kezdeni fogjuk, hogy a kinoát összekeverem az uborkával és a paradicsommal, utána adok rá az öntetből, összekeverem jól, és akkor fogok elkezdeni a tányérba tálalni, amiből enni fogunk. És ezek az ételek tényleg nem arról szólnak, hogy mekkora konyhatündér kell valaki legyen, inkább egy kicsit a kreativitás, hogy milyen zöldségeket, milyen proteinnel, milyen körettel rakjuk össze. Egy finom, színes étel lehet belőle. Most első körben összekeverem. A kinoa amúgy 150 g-ot főztem ki, mert az elvileg 2 főre elég, és akkor ehhez kb. Egy, nem tudom, negyed uborkát, meg 6-7 szem ilyen koktélparadicsomot vágtam fel, tehát ez, amit most látni fogtok, ez 2 főre adag. Egyedül a csirke nem, mert ez 650 g csirkemell, és ebből biztos, hogy fog maradni vagy vacsorára, vagy másnapra. És akkor első körben rakok rá 2 evőkanállal, és akkor meglátjuk, hogy elég lesz-e. Az a jó, hogy mind a csirke, mind az öntet másnap is teljesen jó, hogyha másképp szeretnéd fogyasztani, tehát felhasználható. Meg a kinoa is igazából, nekem most az azért tartott sokáig, mert vártam, hogy kihűljön, de ez is szerintem egy nagyon jó kis meal prep a hétre, hogyha ezt így előre kifőzöd, akkor ott van a hűtőben, és össze tudsz dobni egy salátát, mert a csirkét is lesütöd, ott van a hűtőben, és akkor pikpak van egy tartalmasabb saláta. Na lássuk, hogy mit kevertem itt össze. Nagyon jó. 2 evőkanállal ebből az öntetből bőven elég erre, hogy meglegyen egy kicsit az a fanyarság is, de ne legyen túl domináns. Szerintem csodálatosak a színek, mivel mindegyik hozzávalót kóstoltam már, ezért biztos vagyok benne, hogy finom lesz. Remélem, hogy tetszett nektek ez az első étel, és akkor érkezem a továbbiakkal. A következő recept az egy tésztasaláta lesz. Amit előkészítettem, az az, hogy lesütöttem kápiapaprikát, csak sóztam, és mindent, amit lesütöttem, vagy hát serpenyőben megcsináltam, vagy kifőztem, megvártam, míg kihűlt teljesen. Akkor lesütöttem cukkinit sóval, borssal, megpároltam zöld borsót egy pici sóval, és lesütöttem csicseri borsót, ebben só, piros paprika és fokhagyma granulátum van, ez egy egész konzerv csicseri borsó. Lehet, hogy előkészület szempontjából ez eltart egy darabig, viszont ez is egy olyan recept, egy olyan tésztaétel, amit simán lehet meal preppelni, hogyha mindent így előkészítesz, külön kis dobozba elteszed a hűtőbe, hisz úgyis hidegen kell fogyasztani, tehát tökéletes arra is, hogyha ma meg holnap valami egyszerűt szeretnél ebédelni vagy vacsorázni, akkor ez erre tökéletes. És amit ismételten csináltam, az egy öntet. Ebben is többféle fűszer van, most van benne kapor, oregano, bazsalikom, fokhagymagranulátum, só,
olívaolaj és egy kis almaecet. A pontos receptet, mint mindig megtaláljátok a leírásban. Ismételten nem túl sokat csináltam, hogy mindenképpen elfogjon. Törtem fel ismét az feta sajt, ezt a végén fogjuk majd rátenni. Úgy voltam vele, hogy szerintem tökéletesen passzol hozzá, és még maradt a múltkori recept alkalmából, amit most már jó pár napja csináltam. Úgyhogy igazából abból áll az egész, hogy mindent egy tálba összeteszel, leöntöd az öntettel, és jól összekevered, és akkor fogyaszthatod is. Meg fog kerülni rá kukorica, tehát ez is egy nagyon szép kis színes étel lesz. Amit látjátok, a kukoricával semmit nem csináltam, csak annyit, hogy leöntöttem a lét, amiben itt ázik. És most így az elején én szépen mindent így ide teszek, külön-külön a látvány kedvéért, de a végén természetesen jól össze lesz majd keverve. Hát szerintem gyönyörű, de természetesen még hiányzik az öntet és a fetasajt. Egy picit ezeket arrébb rakom. Kicsit jobban elférjek itt, amíg kavargatok. Amúgy az öntetnek fantasztikus illata van. Már az tényleg nagyon feldobja ezt a tésztaételt. Jó nagy adagot raktam ide magamnak, de nem baj, vagy lehet, hogy ez majd az Ákosé lesz. Magamnak meg egy kisebb adagot készítek. És ezzel el is készült ez a csodálatos kis színes tésztasaláta. Írjátok meg kommentben, hogy ti szoktatok-e tésztasalátát csinálni. Én amúgy nem olyan gyakran, de ez egy nagy kedvenc, amikor így bum, mindent belerakok, és akkor így eszem a tésztát. Remélem, hogy tetszett ez is, de még nincs vége a videónak, úgyhogy érkezem a következő recepttel. Mielőtt folytatjuk a videót, szeretném megköszönni 180 fok Celsiusnak, hogy támogatják a videót. Ha még nem ismeritek, 180 fok Celsius egy olyan weboldal, ahol különbözőféle háztartási kiegészítőket találtok, kisebb-nagyobb háztartási gépek, kések, kávéfőzők, és ez a 6000 forintos kuponkód még mindig tart első vásárlóknak. Konyha kalandok kuponkóddal 6000 forint kedvezményt kaptok a végösszegből, úgyhogy mindenképpen nézzetek körbe, és választatok magatoknak valami szépet. Én innen is köszönöm még egyszer 180 fok Celsiusnak, hogy támogatta a videót. Folytassuk a videót! Ma egy lazacbolt fogok készíteni, ehhez lesütöttem már apróra vágott lazac darabkákat, amiről leszettem a bőrét. Annyit csináltam csak, hogy besóztam egy kicsit, lesütöttem, és egy kevés szójaszószt öntöttem a végén rá, és azt is még tényleg kb. Egy percig sütöttem. Nagyon oda kell figyelni, hogy ne túl magas hőfokon süssétek, amikor a szójaszószt már hozzáadtátok, mert könnyen odaég. És akkor amivel díszíteni fogjuk ezt én azt mondom, hogy házi pokeball, azaz, hogy vágtam fel avokádót, mangót, uborkát és répát. Nem biztos, hogy mindet természetesen felhasználjuk, de felvágtam egy kis mennyiséget, és akkor amit még majd teszünk rá, egy pici sóbors, van itt szezámmag, és még egy kicsit ízesítésnek rakni fogok rá szezámolajat. A rizst már kifőztem, úgyhogy azzal kezdjük, hogy megágyazunk. Raktam alulra egy kevés rizst, és tényleg az a jó ebben az ételben is, és szerintem szinte mindegyikre, amit ebben a videóban láthattok, hogy ezt így előre le lehet gyártani, és nem feltétlenül kell egy adott nap ebédre, vagy este vacsorára összekészíteni, mert azért eltart egy darabig, mire megfőzöd a rizst, mire elkészül a lazac, tehát hogy ezek simán jók még a következő 1-2 nap is, hogyha csak gyorsan össze akarsz dobni egy ilyen kis tálételt magadnak. Na de akkor először rakjuk a lazacot, és a lazacot középre szeretném tenni, nem pakoljuk túl, és akkor köré megy majd a zöldség. Jöhet egy kis uborka. Ezek az elemek tényleg azért jók, mert az egyik egy kicsit krémes, a másik egy kicsit friss, kicsit roppanós elemek, tehát tényleg jól passzolnak szerintem, már többször csináltam így. Akkor rakunk egy kis mangót, és akkor egyelőre így néz ki, de még egy kicsit díszítünk rajta. Egy pici sót rakok, ahol az avokádó, meg az uborka, meg a répa van, nem túl sokat, és egy pici borsot, ahol az
avokádó van, és egy pici borsot, ahol a mangó van. Higgyétek el, nagyon jól passzol hozzá. Hát és kb. Egy evőkanál, picit kevesebb, mint egy evőkanál szezámolajjal meghintem, és akkor ez egy picit belemegy a rizsbe is, azt is megízesíti, de természetesen a rizs már sózva van, és itt nem is feltétlenül azon van a hangsúly, hogy mennyire durván, intenzív íze van valaminek, természetesen a lazac az elég finom lett, de a többi zöldséggyümölcs az inkább így önmagában szerepel. És akkor utolsó díszítés, a szezámmag. Ez is szerintem egy nagyon szép kis színes tányér lett. Remélem, hogy ez is tetszett, és akkor érkezem az utolsó étellel ebben a videóban. Ma burgertálat fogunk csinálni. Amit már megcsináltam, az az, hogy lepirítottam ezt a darált húst. Só, bors, fokhagymagranulátum és egy kis kömény. Ezzel ízesítettem, nem vittem túlzásba, hisz nagyon sok íz fog itt még érintkezni. Vágtam fel egy kevés lilakáposztát, egy kis savanyúborkát, paradicsomot. Bekevertem már ezt a úgymond burger szószt, tehát ami ugye a Big Mac-es, Mac-is hamburgerben van ez a szósz, erre hasonlít leginkább. Ezt kevertem be, egy kicsit ilyen hígabbra hagytam, hogy lehessen majd így szépen rátenni a tálra. Van itt zacskós, vegyes kis salátamix, ez is bele fog kerülni, illetve sütöttem ki sült krumplit, én azt mindig amúgy a sütőben csinálom, tehát olajmentesen. Amíg az sült a sütőben, addig megcsináltam a húst, meg felaprítottam a dolgokat, tehát így egyszerre történtek a dolgok. Ezt a receptemet kb. Hasonló formában láthattátok már egy másik videóban, ahol konkrétan ezeket az egyszerű és gyors ételeket mutatom be, de ez nekünk egy hatalmas nagy kedvenc, azért úgy voltam vele, hogy semmiképpen nem szeretném kihagyni ebből a kis videóból, ahol színes ételeket mutatok be, hisz ez is egy pompás kis étel, és ami még nagyon jó ebben az ételben szerintem, hogy variálható. Egyrészt azt, hogy milyen zöldségeket raksz rá, vagy hogyha másnapra elfogy esetleg a sült krumpli, de még marad hús, ahogy nekünk általában lenni szokott, akkor tortillába is lehet tekerni a zöldségekkel, a hússal, meg ha van itthon egy kis sajt. Tehát tök jól variálható ez az étel. Na de akkor elég is a lelkesedésből ezzel az étellel kapcsolatosan. Állítsuk össze, és akkor mutatom, hogy milyen szépen néz ki. A sült krumplival kezdjük. De természetesen olyan sorrendben csinálod, ahogy szeretnéd, mi így szoktuk. És akkor rakok ide egy kis zöldet. Tényleg azért jó ez az étel, mert hogyha ilyen, nem tudom, gyors kaját kívánsz meg, legyen az ugye egy burger vagy egy gyrosz, akkor ez egy nagyon jó alternatíva, és hát mégis tudod akkor, hogy mi van az ételedben. Na, megcsinálom a másikat is, és akkor el is búcsúzom tőletek. Ezek lettek volna az ételek ebben a videóban, remélem, hogy tetszettek, vagy legalábbis egyet el szeretnétek ti is készíteni itt a közeljövőben ezekben a nagy melegekben. Köszönöm, hogy végignéztétek, hogyha nem szeretnétek lemaradni videókról a jövőben, akkor mindenképpen iratkozzatok fel a csatornára. Találkozunk a következőben, sziasztok!